A Magyar Turisztikai Ügynökség augusztus 24-én elindította új belföldi kampányát, amelynek célja, hogy bemutassa, a Balaton nem csupán a vízi élményekről szól. Nagyszerű úti cél azoknak is, akik a kora őszi kellemes időjárásban fedeznék fel a térség kulturális kincseit vagy a környék gasztronómiáját. Elkészült egy rövid imásfilm, és ez következik most, utána Titan Illa folytatja a vendégével a témát. A nyárral nem ér véget a balatoni szezon, mert a vízen túl ezernyi új kaland vár. Fedezd fel, mi minden nyújt még ez a sokszínű vidék. Csodáld meg szépségeit, kóstolj bele ízeibe, és élvezd az együtt töltött időt. Balaton. Egész évben élményekkel töltve. A Magyar Turisztikai Ügynökség új reklámfilmjét látták, amely ősszel is a Balatonra próbálja csábítani a turistákat. Itt van velem Könnyid László, az MTÜ vezérigazgató helyettese. Jó reggelt! Jó reggelt! Az volt a cél, ugye, hogy megmutassák, hogy a Balaton ősszel is milyen gyönyörű, és hogy nem csak egy évszakos a tó, és ilyenkor is érdemes oda menni. A kampányfilmünk a Balaton ezernyi kaland, ezernyi élmény címet és szlogent hordozza, pontosan azért, hogy a nyári vízi élményeket követően, amikor kicsit csökken a hőmérséklet, kicsit kevesebb vendég lesz a Balaton partján, számtalan lehetőség van aktív időtöltéssel, családdal időt eltölteni a Balaton körül, teljesen mindegy, hogy az északi vagy a déli parton, rengeteg aktivitás van. Az elmúlt években, vagy évtizedben gyakorlatilag nagyon sokszor beszéltek erről a szakemberek, hogy a Balaton nem, ki kellene valahogy léptetni a Balatont ebből az egy évszakos célpont kategóriából. Sikerült ez? Tehát sikerül már ilyenkor is oda csábítani az embereket augusztus 20 után, ugye régen mindig azt mondtuk, hogy augusztus 20 a vége a Balatonnak. A cél a szakemberek oldaláról a 4 évszakos jelző tartalommal való megtöltése volt, és való igaz, az augusztus 20-a megszűnt egy vízválasztó lenni. A korábbi években hajlamosak voltunk azt gondolni, hogy augusztus utolsó 10 napjában kevesebb a program, kevesebb a lehetőség. Nos, ez megszűnt. A Nemzeti Turisztikai Adatszolgáltató Központ számai adatai azt mutatják, hogy a foglaltság a szálláshelyeken nem csökkent le augusztus 20-át követően, tehát szinte magas foglaltsággal közel telt házzal dübörög még az utolsó 10 nap is a Balatonnál. A kampányfilmmel párhuzamosan elkészült egy különleges térkép, ez pont itt mellettünk, itt van a háttérben, és ez mit mutat meg, milyen helyeket tüntettek fel rajta, milyen lehetőségeket? A térkép pontosan a vízpartról áthelyezi a fókuszt a kulturális, a gasztronómiai élményekre, a családi időtöltés lehetőségére és az aktív kikapcsolódásra. Ha egy magyar család a Balatonnál pihen ősszel 3-4 napot, ami egy átlagos tartózkodási időt mutat egyébként szeptember hónapban, akkor össze tud állítani egy olyan élménydús időszakot, ahol a borkóstolótól a kerékpártúrákon át, kastély meglátogatáson keresztül, különleges éttermek felkeresés, egy nagyon gazdag programkínálatot mutat be, és ezt a tematikus csoportosítást mutatja a térképünk. Nagyon jól látható, hogy például a borrégiók rögtön ráirányítják arra a figyelmet, hogy mind az északi, mind a déli parton számtalan pincészet és lehetőség van időpontot eltölteni, időt eltölteni, és való igaz, a kulturális látnivalóink is eloszlanak területarányosan az északi és a déli part között, tehát amerre a család szeretne elmozdulni, mindenképpen talál egy élménypontot. Van egy másik érdekes, különleges kiadvány, ez a nem szokványos oldalát mutatja meg a Balatonnak. Mi ez a nem szokványos oldal? A nem szokványos oldal a programkínálatokra való figyelemfelhívás például. Nagyon ez egy új trend a turizmusban, hogyha meglátogatunk egy helyszínt, egy desztinációt, akkor menjünk el és nézzük meg azokat a helyeket, amelyek az útikönyvekben nem az első helyen szerepelnek, és nem a legkiemeltebb látnivalók, hanem például a Hegyestű az északi parton egy olyan kulturális természeti érték, amely az utóbbi néhány évben értékelődött fel, és sokkal szívesebben és sokkal nagyobb számban látogatják a vendégek. A kiadványunk azt hivatott szolgálni, hogy ezekre a rejtett kincsekre, a rejtett csodákra hívja fel a figyelmet, és az utazó, ha elmegy a Balatonhoz, akkor gazdag élményekkel térjen haza, hiszen láthat a családdal, és kipróbálhat olyan élményeket, amelyre nem is gondolt volna, vagy már legutoljára gyerekkorában látta.
Az ügynökség ugye folyamatosan figyelemmel követi a foglalásokat. Mit látnak most az őszre, mennyire látnak előre, mekkora a mozgás? Szeptember hónap belföldi vendégészaka száma rendkívül ígéretesen alakul, hiszen a tavalyi végleges belföldi számok közel fele már befoglalásra került országosan a belföldi vendégek részéről. Ez egy nagyon jó szám, tekintve, hogy tudjuk hosszabbítani a szezont, és egyébként a kampányfilmre, ha visszahivatkozunk, nem csak a Balatonnál lesz erős az ősz, Debrecen és térsége, a Mátra-Bükk térsége szintén jelentős vendégészaka számmal számolhat, és ha ehhez hozzáveszünk, hogy egy rendkívül gazdag nyáron vagyunk túl lassan, augusztus utolsó napjaiban, közel 10 millió vendégészakát várunk a három belföldi nyári hónapra, belföldi vendégészaka szám tekintetében, 3,5 millió vendég pihent az országban, ezek nagyon szép és jó számok. Ha jól gondolom, ez majdnem, hogy rekord, és jobb, mint a tavalyi év, pedig aztán az idei szezon nem hordozta a jóisten a tenyerén. Óvatosan közelítettük meg valóban az idei szezont. Június és július hónapokban való igaz több belföldi vendég pihent Magyarországon, mint egy évvel korábban. Ez egy rendkívül jó, ha már szabad azt mondani, fantasztikus eredmény, tekintve, hogy márciusban megszűnt a magyar turizmus, és azt várjuk, hogy augusztusban szintén közelítjük ezt a számot. Mi volt egyébként jellemző a nyári szezonra? Átlagosan hogyan alakultak, hogy hány napot tartózkodtak az emberek, mennyit költöttek, vannak már erről adatok? Kirajzolódott valóban az a tendencia, hogy a belföldi vendég idén többet pihent itthon, hosszabb volt az átlagos tartózkodási idő, ez 3 és 4 nap között alakult, attól függően, hogy melyik térségről, melyik régióról beszélünk, és valóban magasabb költés látható a számok alapján, mint egy évvel korábban. Többet pihentünk, többet költöttünk, erre nyilván több lehetőségünk is volt. Összességében mennyire tudta ellensúlyozni ez a nagyon jó július és augusztus azt, hogy hát később kezdődött a szezon, és azért döcögősen is indult? El kell választanunk Budapest tendenciáit a vidéki tendenciáktól. A vidéki Magyarországon ez a 3 nyári hónap kellő lendületet adott, és a szolgáltatók részére való igaz egy fellélegzés lehetőségét biztosította. Kompenzálni tudta a kimaradt tavaszi hónapok bevételkiesésének egy jelentős részét. Budapest esetében természetesen erről nem beszélhetünk. Ugye Budapesten, ha jól gondolom, akkor a külföldi turisták töredéket ért vissza. Ez pontosan így van. Ezzel együtt a külföldi vendégek aránya júliusban és augusztusban több volt, mint a belföldi vendégeké, közelítette a 60%-ot. Júliusban értük el először a márciusi számokat és trendeket, ami az arányokat illeti, hogy több külföldi vendég látogatta meg a magyar fővárost, mint belföldi vendég. Ezzel együtt való igaz, töredékénél tartunk a tavaly ugyanilyen időszakban realizált külföldi vendégnek és vendégészaka számnak. Ha megnézzük, ugye nagyon sokan idén, akik külföldre mentek volna nyaralni, itthon maradtak és itthon pihentek, költötték el a pénzüket. Nyilván most van egy olyan cél is, hogy esetleg ezeknek egy részét itthon tartani, hogy jövőre is inkább Magyarországot válasszák, vagy a külföld mellett Magyarországot is válasszák. Mi kell ehhez? A járványügyi helyzet számtalan megpróbáltatása és nehézsége mellett talán az egyik pozitív trend és tendencia lehet az, hogy még többen pihennek itthon és választanak magyarországi szálláshelyet, külföldi pihenés helyett. Ez például visszaköszönt ebben a bizonyos átlagos tartózkodási időben, hiszen a tengerpartra utazott a magyar a korábbi években, akkor ott 3-4-5 éjszakát vagy akár egy hetet is eltöltött, és ezt cserélték magyarországi pihenésre, és például ez is növelte a vendégészaka számot. Számtalan minőségi fejlesztés zajlik az országban, több mint 100 attrakciófejlesztés jelenleg országszerte, megújulnak a magánszálláshelyek, hiszen közel 45 milliárd forintból több mint 14 ezer magánszálláshely újul meg már év végéig, azaz a jövő turisztikai szezonban, jövő nyáron, például a magánszálláshelyek, ahol most ebben a két nyári hónapban a vendégészakák döntő többsége realizálódott és befoglalásra kerül, nos ők is megújult külsővel várják a vendégeket, versenyképes turisztikai termékünk van Magyarországon, ami azt fogja eredményezni, hogy mind többen fognak itthon maradni. Könnyid Lászlónak köszönjük szépen!